Első webfishing balinvadászok kupa 2016. május 15. Kellemes reggelre ébredtünk május 15-én Tiszanán a Dinnyés-hát településén, vagy Nyúlványán, ahol nem másra került sor, mint egy csónakos, páros, balinfogó horgászversenyre, amely egyedülálló az országban. A versenyzők a nevezés megtörténte után tanulmányozták a helyi állatvilágot, majd aztán jól laktak debrecenivel, kenyérrel és az ígyencek pedig mustárral is. Reggeli után nyilván következett egy kis beszélgetés, illetve a díjaknak a tanulmányozása, amelyekről ezek a képek leginkább a szponzorok miatt kerültek be, hiszen ők is támogatták a versenyt, úgyhogy ezúton is szeretnénk nekik megköszönni ezt. A díjak megtekintése után pedig következett a főszervező Molnár Vilmos eligazítása. Balinvadászok, köszönöm, hogy eljöttetek! Az első webfishing balinvadász kupa versenyére. Csak balinos horgászversenyen az első, tehát történelmet írtok. Tehát az a lényeg, hogy Intemből elmegyünk a kikötőbe, 7 óra 30-kor mit itt kell követni. Ki megmutatja, hogy hol lesz a pálya, és akkor 8 órakor pedig kezdődik a verseny. Aki az első halat fogja és engem felhív, annak van egy külön díj, egy balinos pálinka. A sorsolás már meg volt? Ott van egy sapka, benne sorszámok, húzzatok minden csapatban húzzanak indulási sorszámokat. Nem jön. Na mindegy. Szerintem mindannyian megegyezhetünk abban, hogy az eligazítás úgy emberileg, mint szakmailag igen kiváló volt. A versenyzők ennek örömére meg is indulnak a csónakkikötő felé, hogy a kibérelt vagy hozott csónakjaikban állást foglaljanak, majd aztán közösen megindulhassunk kifelé, egyenesen a Tiszatóra, ahol a versenyhelyszíne található. Billy csónak motorja csütörtököt mondott, annak ellenére, hogy aznap vasárnap volt, de ez bennünket nem tántorított el. Kifelé az Egyesült Államok kommandósait megszégyenítő menőséggel indultunk, majd aztán a sűrű erdős környezet után pedig a Tiszatavon gyülekeztünk össze egy nagy körben, ahol már mindenki izgatottan, tenyerét dörzsölve, kamerának integetve, kamerának menő mutatva várta azt, hogy végre elkezdhessük a versenyt. Kérem, hogy induljon az egyes sorszámú csapat! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, hányasnál tartunk? 7, jó, következő! A verseny szervezésének profizmusát mutatja, hogy 10 másodpercenként kellett volna a csapatokat elindítanunk, de mi is bebújjunk az a kis áruha mögé, hogy nem voltunk jók matematikában, így csak 8-ig tudtunk elszámolni, sőt még a csapatoknak a számát sem tudtak megjegyezni, de végtére is megtörtént az, amit szerettünk volna. Ha megnézzük, látszik, hogy a végén mindenki kikerült a vízre, és megkezdtük a horgászást. Igaz, hogy volt akinek halakat, de még többen voltak, akiknek pedig annál több súlya. Hoppá! Igen? Haló? Mekkora? 40 centi? Ügyesek vagytok, jövök, kértek pálinkat. Mondd, hogy megvan az első hal. Hangosan. Megvan az első hal!
Megnyerték a pálinkát a fiúk. Mindjárt megnézzük, hogy milyen. Már megvan az első pálinkás hal, és most fogjuk a másodikat mérlegelni, de közben hívtak már engem, hogy már egy harmadik is megvan, úgyhogy egész jól alakul ez a verseny. Igaz? Igen. Left at the mall 'cause your mama forgot. I know it hurts. Rolling by the cool kids on the first day of school. I know it hurts so bad. Let it go. Let it go. You'll be better off without our breaks. We don't care if you know we will never let you go. Can't take any more. I'm under control. We won't find all the time to punch you if you're feeling fine. Yeah, it will go on as long as you want. After when your girlfriend pulled down your pants, I know it hurts. Kicked out on the first day of your new job, I know it hurts so bad. Let it go. Délvidéki horgászok fogtak egy szép 44 centis palinkát. Annak is örülök, hogy eddig ugye úgy határoztunk, hogy 25 centitől fogjuk a halakat számításba venni, de eddig 40 centi alatt nem jött hal. Igaz? Igaz-e? Igen. Így jön egy póló. A mondatot mondd újra. Na szóval az a lényeg, hogy eddig még nem jött 40 centi alatt hal. Igaz-e? Igen. Egyáltalán nem mű. De az a lényeg, hogy mű legyen, nem? Let it go. You'll be better off without our breaks. 49 fölött van, tehát 50. Fölfelé kerekít. Úgy van, fölfelé kerekít. Tensén belül. Köszönjük szépen. Hát Mindenkinek. If you know we will never let you go. Can't take any more. I'm under control. We won't find all the time to punch you if you're feeling fine. It will go on as long as they want. We don't care if you know we will never let you go. Can't take any more. I'm under control. We won't find all the time to punch you if you're feeling fine. It will go on as long as they want. Divorced at 39 and she took all the cash. I know it hurts. Laying on your deathbed. De legyél ilyen, hogy a verseny már gyakorlatilag az első harmadán tart, igaz? Túljunk már az első harmadán. Elég jó alakulnak a dolgok, mert már körülbelül 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11 halat mértünk, még nem volt 40 centi alatt. Az idő teljesen szaródott, igen, nem tudom másképp mondani. Fúj a szél, beborult az egész, fázunk, mint a kutya, de nem adjuk fel, és a versenyzők sem adják fel, úgyhogy most ez a helyzet. Megyünk mérni még egy halat. – 11 óra 6 perc van, kevesebb, mint 2 óra van hátra a versenyből. A versenyzők elkeseredetten küzdenek az elemekkel, már amelyik, meg a halakkal. Azokkal kevésbé, de azért fognak. Jó a verseny, mert végül is nem haltalan, sőt az elvárásokhoz képest szép fogások is kerültek feljegyzésre. Igaz, Luki? Igen. Polgári hivatalban.
Most beálltunk egy ilyen kis szélvédett helyre, mert ugye reggel olyan szép napos idő volt, azt hittük, hogy elég lesz nekünk ez a gyenge öltözet. Nagyon hideg van, de kitartunk, mert ez egy jó verseny, jó cél érdekében megy. Van 1 perc se, és lefújjuk a versenyt. Mi a vége adott? Hány dudla szó? 1 hosszú? 1 hosszú, 1 rövid, 1 hosszú. Ez szó. 13 óra van. Lefújom. Véget ért a verseny, elég rossz idő lett belőle végül, ami kicsit kihatott a fogási eredményekre, de azért jó verseny volt, 20-valány halat számoltunk össze, a legkisebb 27 volt, és az 1 darab volt. Fölsorom az volt a csapatokat, akik fogtak, 12 csapat fogott, 41 cm-rel a Four Seasons Team 2.0, tehát a 12. A Cukorlégy 2.0, 11. 13-val a Four Seasons 10. hely, 9. helyen 44 cm-rel Ask Masters, Balinvadászok, Badár Sándor fogásával 52 cm 8. hely, utána jött a Valentine Lutz csapat 56 cm-rel 7. hely, 6. hely 88 cm Kis Sándor és Kellen Szabolcs. Intim 94 cm-rel 5. hely Bark Spinning Team, a Spartán, Kaulovics Attila és Tóskuti Gergő 104. Legjobb halat River Spinning Team fogta 57 cm-es. Ő kap is egy díjat, ami egy kicsit ilyen vicces, mert a legjobb halat is fogja ekkora kutasít. Az Ázsián horgászból felajánlom egy Casio Fishing óra. Köszönjük szépen. Hát a 3. helyezett a Cukorlégy Team 115 cm-rel. Gratulálok. Köszönjük szépen. Köszönjük. Óra fogjuk össze. 2 bronzérmek. De a kalandhorgászból jár nektek 2x15 000 forint vásárlást utalvány. 6. hely Balin Killer 105 cm-rel. Nem ölitek a balinokat. Mindegy van. Vigyázzuk majd kicsit. Akkor nektek a díjatok a Szepeszfürdői Horgásztaján, Szepeszfürdőn, Balatonon 1 csapat részére, 2 éjszaka, 3 nap, 1 étkezés szállás csónakkal, balinozzatok a Balatonon. A fődíj River Spinning Team 199 cm. Akik ugye megkapják a vetítőnek a fődíját. Istvánból. Akik elnyerték a kupát. Ez a Szebb Latte. Akkor vannak ugye egy külön díjak. Az első halat fogta. Köszönjük szépen. Majdnem elfelejtettem. Nézd a Győri Alexandráé, aki kibírta végig a versenyt. Azok közül a csapatok közül fogtak halat, de nem értek el helyezést. Ki kéne húzni egy csapatot, aki kap egy fahalacskon horgászat a talvány. 21-es csapat, Four Season 2.0. Fahalacskon horgászatból van, tudjátok vártam. Köszönjük szépen. Köszönjük. Itt vagyunk a Balinvadászok kupa, Redfishing Balinvadász kupa győzteseivel, akik ugye nagyon szép horgászattal szép eredményekkel eljutattak az első helyezettek, illetve a legnagyobb parti fogóját is elvitték, úgyhogy gratulálunk nekik. És köszönjük szépen. Pár szóban mi volt a titkotok, hogy
ilyen szépen tudtatok fogni, mások meg nem. Amit meg akartok egyébként osztani azokkal, akiket esetleg érdekel, hogy tanuljanak belőle. Hát igazándiból nem készültünk semmivel, tehát nem készültünk fel semmi extra csalival. Mi se számítottunk arra, hogy most ez a csali vagy az a csali lesz fogós, tehát dobozba jó mélyre belenyúltunk, keresgettük a csalikat, és rá Istennek sikerült találni egy-két öregebb darabot, amivel sikerült becsapni a halakat. Az idő az nem volt sajnos kegyes hozzánk, de így is nagyon-nagyon örülünk a helyezésnek. Nagyon szép peca volt, nagyon örülünk, hogy itt lehetünk, és nagyon színvonalas volt, úgyhogy reméljük, hogy a Következő is eljönnétek? mindenféleképpen. Meg kell védeni a címet. Egyébként a két csalit azt elneveztük, az egyik az Brazília lett, a másik pedig Spanyolország, és akkor majd mindenki vonja a következő. Oké, rendben. Olyan mit fedezhet maga? Itt a találós kérdés. Jó, akkor köszönjük szépen, és gratulálunk még egyszer. Köszönjük szépen. Sziasztok! Móri Istvánnal beszélünk, a Webfishing Center vezetőjéről, vezetőjével, aki a Webfishing Vanillagászi Kupa főtámogatója volt, és kérdezem őt, hogy meg volt elégedve a versennyel. Szuper volt, igazából nagyon szeretjük azokat a versenyeket, amik elsők, úttörők. Ezeket a rendezvényeket rendszeresen szoktuk támogatni. Jó valahol elsőnek lenni, és nagyon jó volt a balingvadászok versenyén is első támogató lenni. Kifejezetten örülök annak, hogy elindult egy ilyen verseny. Ugye itt Tiszanánál, Dinnyésháton már volt, vagy van süllőfogó verseny, ott is jelen vagyunk rendszeresen, és most már ugye a balinos versenyen is jelen vagyunk. Illetve ha jól tudom, akkor lesz majd valami harcsás verseny is, hogy ott is érdemes lesz figyelni. Jól sikerült, úgy gondolom, jól sikerült. Az időjárás nem fogadott teljesen a kegyeiben minket, de ezt majd a főszervezőkön leverjük. Egyébként jó volt, szuper volt. Jó, rendben, akkor igazából ennyi, és nagyon szépen köszönjük a támogatást. Én köszönöm, hogy itt lehettem. És reméljük, hogy annyit találkozunk. Köszönöm. Sziasztok, szia anyu! Nagyon szépen köszönjük mindenkinek a részvételt, és reméljük, hogy akkor legközelebb is sikerül egy ilyen kis versenyt majd csinálni. Jövőre vehetjük. Köszönjük.